Amikor Várkonyi Nándor 1924-ben Pécsre érkezett, egy betegség következtében már süket volt. Búra vette körül, meg ennek a könyvtárnak, a munkahelyének a könyvekkel bélelt falai. De nem volt remete, tanítványok, barátok köre vette körül. Munkásságát 3 szempontból tudnám röviden megragadni. A szerkesztő, az irodalomtörténész és a kultúrhistorikus szempontjából. Szerkesztőként nagy jelentőségű tette a Sorsunk című folyóiratnak a megteremtése és szerkesztése 1941-től 48-ig, mintegy az Pécsről már eltávolodott bölcsészkar egyik pótlója volt a Sorsunk című folyóirat. Várkonyit az akkori népi urbánus vita közepette, ízlése főként a népi írókhoz vonzotta, de nyitott szellemű emberként az urbánusok számára is megnyitotta a Sorsunk kapuit. A Sorsunk példamutató folyóirat, ennek a hagyománya él tovább a későbbi pécsi folyóiratokban. Nem véletlen, hogy a jelenkor mindenkori főszerkesztőjének a szobájában Várkonyi Nándor fényképe van. Az irodalomtörténész főműve 2 változatban jelent meg. Az egyik a modern magyar irodalom története 1928-ban, ez 1880-tól 1920-ig tárgyalja a magyar irodalom történetét. Tineman Tivadar volt, aki biztatta ennek a műnek a megírására, és Tineman volt az, aki bábáskodott Várkonyi egyetemi magántanárá történt kinevezésekor. A könyv második változata 1942-ben jelent meg, az újabb magyar irodalom története, most már 1940-ig. A kultúrhistorikus. Várkonyi egy mítoszból indul ki, miszerint Szíriát földjén 2 oszlop állt egykor. Az egyik kőből, a másik égetett agyagból, azért, hogy ellenálljanak a kozmikus katasztrófának, amelyet az ősi tudósok sejteremszerűen vártak. És azt akarták, hogy a gondolataik maradjanak meg ezekre az oszlopokra írva. Képletesen szólva, a Szíriát oszlopai című művében és a folytatásaiban Várkonyi ezeket az oszlopokat olvassa, és úgy vélekedik, hogy bár ezek az ősi tudósok, akiknek a munkásságát jelképesen piramis műveltségnek nevezi reprezentatív alkotásaik alapján, egy pontban többet tudtak, mint a mai ember, mert a mai ember a világot gépnek tekinti, egy működő gépnek, míg az ősi tudósok teremtett világnak, Isten által átadott világnak, és Várkonyi szerint ez a gondolat közelebb áll a valósághoz. A Szíriát oszlopai tehát egy utazásra hív bennünket, és egy ősi kultúrát és annak a nyomait fedezi föl. Várkonyi hatásáról még elmondanám, hogy Kodolányi János kicsit tréfásan úgy nevezte Várkonyit, hogy a nagy velőscsont, mert hogy sok tápláló erőt lehetett Várkonyiból meríteni. Vörös Sándor pedig, aki szintén Várkonyi tanítványa volt, tiszteletre méltó szekérnek nevezte, mert a távol-keleti nyelvekben egy öreget, ha tisztelik, akkor azt megragott szekérnek nevezik. Ez is jelzi, hogy Várkonyi nem volt magányos ember, hanem itt Pécs szent embereként egy művelt társaság vette körül.